A 21. K&H Mozdulj Maraton és Félmaraton Váltó idén is alaposan rászolgált jelzőjére, hiszen több mint 9200 embert mozgatott meg, és minden eddigi nevezési rekordját megdöntötte. A tavalyi 1580 csapathoz képest idén 1720 nevezett, a félmaratoni betétszámra pedig 1370-ről 1930-ra nőtt a létszám. A legtöbben persze a váltókban indultak, ahol is egy futóra 7 kilométer jutott, és így hatan a maratont, hárman a félmaratont vállalhatták be. A csapatok közel fele céges színekben indult. A legaktívabbaknak a jogászok bizonyultak, 75 váltójukból 39 a bírói egyesületet képviselte, és egy külön versenyt is vívtak. A legtöbben persze nem a győzelemért futottak, jótékonyság, adománygyűjtés, figyelemfelkeltés, vagy csak az együttlét öröme kovácsolta össze a váltókat. Mint ahogy a legidősebb, öregifjú csapatot is, akik a Szépség királynő jelöltek váltójával ismerkedtek. A lányok összéletkora 116 év, míg a veteránok 474 évet számlálnak összesen. Az öreg csapatban, szóval öröm futni, hogy én vagyok magasan a legfiatalabb, a 75 évemmel. A futás engem értett, ha 2-3 napig nem futok, akkor már szinte nem érzem jól magam. Akkor vagy biciklizni kell, vagy futni. 3-4-szer futok egy héten, és így nem kell, gyógyszer nem kell semmi. Jól érzem magam, hál' Istennek. A Szépség királynő jelölteknek alapból fontos, hogy nagyon sportosak legyenek, ugyanis mind a belső értékek mellett. Ugye az embereket először a külső fogja meg, úgyhogy nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy a lányok minél jobban nézzenek ki, minél sportosabbak legyenek, és ugye minél egészségesebbek. De a motiváció már kevésbé él, mint ezt megelőzően, de megszoktam, és nagyon nehéz kilépni a mókus kerékből, úgymond 81 éves vagy. Sokat köszönhetek a futásnak egyébként. Ezt úgy gondolom az élettörő és a egyéb dolgok is igazolják. 1955. szeptemberében kezdtem el hivatalosan atlétizálni. Azóta futok 58-tól maratóni, félmaratóni. Csodálatos, sokat segített életembe. Mindenkinek van egy kis hullámvölgy az életében. Ilyenkor elmegy, fut egy jót, aztán minden rendbe jön. 1975-ben kezdtem el. Dolgoztam, mint asztalos, a sok por, meg minden, úgyhogy hát én egy hónapból alatt egy hét biztos betegállomában voltam. És meggondoltam magam, közel lakok a szigetről, kimentem kocogni, és 78-ban a Magyar Rádió rendezett a Pest-Hidegkuti reptéren egy ilyen tájfutó kis verset, oda is elmentem, és valahogy úgy megfogott az az egy futás, hogy azóta nem bírom abba hagyni. Érdekes volt különben átélni, hogy engem meg nem vált senki, és nekem futni kell végig. De hát ezt vállaltam. Jó volt ez a 21 kilométer, mert elég jó volt a pálya is, jó sikerült megválasztani, és körülbelül fele, mondjuk 10-11 kilométer az árnyékban volt, úgyhogy ott legalább felidültünk egy kicsit. Engem nem zavar, hogy elmennek mellette, mert valamikor én is voltam sokkal gyorsabb. Most, de így se panaszkodhatom, mert 2 óra 16-20-at futottam. 2 óra 16 perc, 20 másodperc. Meg vagyok elégedve magammal végül is. Az életkor egyébként is mindig nagy szerepet játszik a K&H Mozdulj Maraton és Félmaraton Válton, hiszen a kategóriákat a csapatok összéletkor alapján különböztetik meg. Nem volt nehéz kiszámolni a 42 év, 42 kilométer nevű csapat összéletkorát, hiszen éppen ez a közös bennük, no meg az, hogy mind a hatan életük első maratonjára készülnek. És isteni volt, megismertem a csapattársaimat végre, akik majd szerepelni fognak a műsorba. Én nagyon jól éreztem magam, és megpróbáltam oda tenni magam, hogy jól menjen a futás, és sikerült is, mert 36 perc alatt sikerült beérnem. Magamhoz képest ez jó eredmény. A lányok is nagyon jól szerepeltek, ők is oda tették magukat. Lassabbra gondoltam magamat, úgy számoltam, hogy olyan 47 perc környékén, de 42 perc alatt én is beértem, úgyhogy azt hiszem egyéni csúcs lett ez a 7 kilométer. Én még félek tőle, hogy 6-szor ennyit kell futni, de addig még van idő, úgyhogy menni fog. Kicsit lassabban, mint most, de menni fog. Te még a többieknél is bátra vagy, mert hogy egyéniben is lefutottad a félmaraton. Igen, én most összesen 28 kilométert futottam,
Volt egyszer egy félmaraton váltom, egy egyéni félmaratonom, és a közös 42 év 42 kilométeres maraton váltunk. Még nagyon a futás kezdetének az elején élménybeszámolókat olvastam, és akkor így annyira magával ragadott egy hölgynek, akinek nem is emlékszem a nevére, az első maratoni beszámolója, hogy egyszerűen azt éreztem, hogy nekem is ezt kell, és ez a 42 kilométer 42 év, ez valahogy így adta magát, hogy vagy most, vagy jövőre már nem lesz ugyanaz. Milyen a maraton? Egy hatoda. Kérek szépen, nagyon jó volt a maraton, és úgy érzem, hogy jót is futottunk. Képzeld el, hogy 4 órán belül kihoztuk a csapaton belüli eredmény. Nem tudom, mennyi lett külön-külön, teljesen mindegy az egésznek a buli hangulata jót, és gyönyörű ez a városliget, úgyhogy végig élveztem. Végig szurkoltak, ilyen kis zegzugos volt az út, árnyékos, fújt a szél, csodálatos volt az egész tényleg. A büszke apa egy ilyen családi váltóval. Hogy sikerült leverni a lányokat? Maguktól kezdtek el futni, ezelőtt pár hónappal. Nagyon keveset futottak. Nem futották még le 7 kilométert, hiába mondtam, de hihetetlen jól szerepeltek. 5-30 körüli ezreket számoltam, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Régóta szerettem volna így velük futni, de így most megadatott. Eléggé izgultam, de nem álltam meg csak a vizeknél. Meg még egyszer 6 kilométer után, de olyan jó érzés, hogy lefutottam az egészet. Nagyon jó volt, de én is kicsit izgultam, mert még a felét futottam le kb. Szóval még 7 kilométert most futottam először. A bírói testület 35 csapatot indított. Ennyire szeretnek a bírók futni? Úgy látszik, igen. Mindenki ki akar szabadulni az íróasztal mellől, és egy picit megmozgatni magát, nem csak az ujjait, lábait is. Valójában ez a pihentetés szerintem. Annak, aki a szellemi munkát végez, a fizikai megterhelés, az a pihenés. Amikor a bíró nem életet ír, vagy nem tárgyal, akkor fut. Nekem a most futás nagyon sok szép pillanatot adott. Valóban így van, ahogy a Timi mondja, hogy ez pont a változatosság részét adja a dolognak. És a bíró sem be, tényleg. Versenyen még sose indultam, ők, az osztály, a csapat, az egész kórház 5 csapatot állított ki, abból 3-at a sürgősségi osztály. És azt gondolom, hogy a főnök nem engedheti meg magának, hogy ne jöjjön el, úgyhogy letoltam egy 35-ös 7 kilométert, úgyhogy baromi jól esett. Ugye amikor az ember megszokja, hogy vagy egyedül fut, vagy 2-3 emberrel így össze, az teljesen más dolog, mint így a csapat együtt, és azt gondolom, hogy húzzuk egymást. Meg igazándiból ez nem a versenyről szól, ez nem arról szól, hogy most én vagyok az első, és akkor idő meg megjavítok. Sose fogunk arra törekedni, hogy bármit is megnyerjünk, de hogy eljön a csapat és együtt legyünk, annál szerintem nincs fontosabb. Ezen a rendezvényen is vannak persze leggyorsabbak. Idén Makár László 1 óra 17 perc 16 másodperc alatt futotta le 21 kilométert, Ladányi Tímea 1 óra 22 perc 38 másodperccel nyert.